Ha egyedik külsőt szeretnénk a motorunknak vagy a sisakunknak, az legelső ötlete az embernek érblásolás. Ilyenkor az ember elkezd az ismerősök között kérdezősködni, hogy kinek van valami festőművész ismerőse. Én a neten találtam meg az úriembert, akinek a munkái nekem nagyon tetszettek, és azt mondtam, hogy na, végre valaki, aki nem csak egy stílusban, hanem rengeteg fajta dolgot tud megcsinálni. Mondtam, felhívtam, megkeresni, és mondtam neki, hogy figyelj, van egy új sisakom, amiből szeretnék valami tropikál madness-es hangulatot csinálni, de nem akarok nagyon színeset, papagájokat, mindenféle ilyen őserdőt rá, de mégis visszafogott legyen, és egyedi hangulatú, és a tropikál madness logó rajta legyen. Hát lehetem egészen gödék, de hát már ami fogadott engem a háznak a bejárata, tehát ahol a öreg mester, és hát nem is öreg mester, hanem fiatal mester dolgozik, már látszik az, hogy jó helyen vagyok. Az érblásolás az nagyon régi történet az életemben, mert már lassan 30 éve szerettem volna ezt csinálni, de 20 éve kaptam lehetőséget az élettől, hogy elkezdhettem. És 20 éve töretlenül hajtok ezen az úton, és rengeteg munka van már a hátam mögött, nagyon sok autót, nagyon sok motort, sisakot és rengeteg apróságot is csináltam, meg különlegességet, falakat, játszóházat, gyerekszobát. Nagyon sok különleges munka is köthető így ehhez a művészeti házhoz. Ez az airbrush, ez főként Amerikában indult a világháborúk, hegyéb háborúk idején unatkozó katonák, amikor ráértek, akkor kifestették a adott járműveiket, sisakjaikat, vagy amit épp tudtak. És ott lett, azután lett egyre nagyobb divatja ennek a művészetnek, de főként Amerikából indult. A pin-up művészet, a pin-up stílus az egyik legismertebb a kezdetekből. Átlagban egy sisak festés, vagy ez igaz lehet bármire, de most sisakról beszélünk. Elsődleges dolog, ami meghatározza, új vagy használt. Ennél az új sisaknál szerencsém van, mert csak fel kell csiszolnom a lakkot, és mehet rá minta. Egy használt sisaknál vannak karcok, kőfelverődések, bármilyen nyomok lehetnek rajta, amit már szórógittezni kell, színre fújni kell, ez már változtat az áron, az előkészítési áron. A minták azok nagyságtól, színtől és bonyolultságtól függően változhatnak, de ha egyben megvan az egész minta elkészült, ez vagy új, vagy használt sisak, az teljesen mindegy, egy lakréteg, vagy inkább két lakréteg védi meg a következő időtől, hogy ne sérüljön, vagy ha véletlen sérül, akkor polírozható legyen, stb. Nagyságrendileg egy lakkozás új sisak esetében egy egyszerűbb minta, akár logó, akár díszcsík, bármiről beszélhetünk, vagy egy kisebb rajzolt minta. Azért ezek a minták, ezek a sisakok azért olyan 60 ezer forinttól indulnak, és határa csillagos ég. Visszakaptam a sisakomat. Hát gyerekek, ezt megmutatom nektek, mindenképp megmutatom ezt nektek. Hát, csak rébuszokban tudnék beszélni, csak rébuszokban. A logó rajta van, és egy kis ötlet. Hát mennyire cool és király,
hogy kitalálta azt, hogy egy képeslapot fog festeni a sisaknak a hátuljára, egy kis tengerpart, pálmafa, benne a logó és alul is a logó. És hogyha megfigyelitek, csinált egy ilyen kis átmenetet az egész sisakba. A szenszája mester megint egy nagyot alkotott, elmozsoltam pár könycseppet is, amikor megkaptam, de hát csak rébuszokból tudok mesélni. Szóval, hogyha egy egyedi sisakot, vagy éppen motort szeretnél, akkor ébrásoltatnod kell. Van egy kis ára, az igaz, de viszont ilyen csodálatos lesz az egész. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, vagy éppen kövessetek be minket. Nem tudok a lepetelni. Iszonyatosan szép munka.